Tábla, bébi, balra, gyalogos. Az semmi. Stop tábla. Elég ázzal a zebrán a vénfasz. Stop tábla, gyalogos. Még mindig stop tábla van. Szép nagy stop tábla volt. Még leparkolnak a zebrán. Nézzük a többi stop tábla baszót. Meg is nézi a kamerát. Nézzük a barna nőt. Ő nem néz. Simán. Nemzeti Művelődési Intézet. Gyalogos elé leáll a zebrára. Nem néznek balra, stop táblát se nézik. Jézus szíve. És simán rá a zebrára, stop táblánál nem állnak meg. Z-generáció párosával. Sávváltás nem jelzi a barna nő. Legalábbis nem állt meg. Super Home Team. Telefonál, tök nyugodtan, kormányt nem fogja. Az már megy. Nem facos. Indexelés sincs. Záróvonalon áll. Szőkenő megnézi a kamerát és átmegy. Barna nő. Stop tábla. Még mindig stop tábla. És még mindig stop tábla van.